Török Bálinton, ha minden igaz, a 7. alkalommal volt ingyenes faosztás az embereknek. Szintén hagyomány már Török Bálinton a rózsaosztás, csak általában ez két külön akció szokott lenni. Viszont, hogy egyszerűbb legyen, és az embereknek ne kelljen több alkalommal jönni, összeszerveztük most egy akcióra. A Márk Gergely alapítványt támogatjuk többek között ezzel a rózsaosztási akcióval, hiszen Márk Gergely díszpolgárunk, és ő itt Török Bálinton nemesítette azokat a rózsákat, amiket az idén is osztottunk. Egyrészt az embereknek örömet szerzünk vele, másrészt pedig Márk Gergely hagyatékát támogatjuk. Nagy érdeklődés övezte ezt az akciót, hiszen amikor reggel itt forgattunk 8 órakor, akkor óriási sorok álltak. Tudták kezelni az embertömeget? Igen, az emberek nagyon fegyelmezetten és türelmesen kivárták a sorukat, és gyakorlatilag 11 órára az összes rózsatő és facsemete elfogyott. Milyen gyümölcsfákat lehetett választani? Volt alma, körte, szilva, cseresznye, megy, kajszi és őszi barack. Ezekből igyekeztünk rezisztens vagy legalábbis betegségekkel szemben ellenálló fajtákat választani, önbeporzókat, hogy minél több ember vihesse sikerre a házi kiskertben történő gyümölcstermesztést, úgyhogy volt sokféle. Van visszajelzés a lakosság részéről, hogy örülnek a fáknak? Igen, van visszajelzés, van olyan, aki gyakorlatilag minden évben jön, sőt olyan idős ember is volt, aki azt mesélte nekünk, hogy a tavalyi almafán már 7 szem termett, úgyhogy sokan mondták, hogy termőre fordultak már a korábbi évek osztásaiból származó fák. Meddig lehet ilyenkor még fát ültetni? Tulajdonképpen akármeddig, ameddig nem fagy át a talaj, tehát amikor még képesek vagyunk az ültetőgödröt kiásni, az alkalmas, és minél hamarabb bekerül, annál jobban begyökeresedik tavaszra. Török Bálinton a közterületeken van most őszi feladat éppen aktuálisan, amiket el kell látni, rendezni kell? Természetesen mindig, most leginkább a lehullott lombbal küzdünk csak úgy, mint a lakosság, de még ebben a hónapban megtörténik majd a kerékpáros faültetések, tehát a kerékpárút építése kapcsán voltak fapótlási kötelezettségek, amiből sok nem maradt meg az asztályos idő miatt tavaly, és azokat most újra telepítik, illetve a város is ültet még több mint 100 facsemetét az őszi időszakban. Ezzel a lombkérdéssel kapcsolatban sok megosztó vélemény van. Van, aki azt mondja, hogy ott kell hagyni, ahol van, valaki azt mondja, hogy össze kell szedni. Nyilván, hogyha a járdára hullik, akkor nem szerencsés, hogyha ott marad. Török Bálinton, mint főkertésznek, önnek mi a véleménye erről, mi a jó megoldás? A klímaváltozással egyre nő az emberekben a klímatudatosság, és természetesen van egy olyan álláspont, miszerint a szerves anyag az a legjobb, hogyha a területen marad, de ahogy ön is mondta, itt elsősorban arra is szükség van, hogy a burkolatok ne váljanak csúszóssá, hogy biztonsággal lehessen közlekedni, tehát a kettő között kell a helyes egyensúlyt megtalálni. A zöld felületre hulló, komposztálódó lombbal semmilyen baj nincsen, ellenben a burkolatokon nincsen helye. Milyen fát választottak ma? Vilmoskörtét, meg a másik, meg a jonagold. Megvan a helye már a fáknak? Megvan a helye. Még ma elültetik? Hát ma nem biztos, de valószínű, de nagyon hideg van most. Hát délben majd egy kicsit jobb idő lesz, akkor ma elültetjük biztos. Honnan hallottak a faosztásról? Interneten. Ott hallottunk róla. De hát minden évben van ez, úgyhogy jövünk. Máskor is voltunk ma itt. Legkorábban mit vittek? Milyen facsemetét és mekkora lett már belőle? Még nem terem. Kálmán körtét vittünk, meg nem is tudom, mi volt a másik körte, arra már nem emlékszem. A Kálmánra emlékszem nagyon. Az egy gyerekkori nagyon finom körte. Milyen fát választott ma? A mandulát választottam, meg egy őszi barackot. Miért pont ezeket? Hát mert a mandula az, még nincsen mandulám. Az ültetés rendjével tisztában van, hogy igen. Hogy kell elültetni? Igen, igen, abszolút. És ez egy önporzó fa, úgyhogy ezt tudom ültetni. Ma még elülteti? Ma még nem, inkább holnap egy kicsit beteszem vízbe ültet, hogy egy föld vegyen nedvességet. És mit gondol, mikor fog termőre fordulni? Hát remélem, hogy hamarosan, egy-két éven belül biztos valamennyire. És idén rózsákat is lehetett választani, milyen rózsát választott? A Nina fajta rózsát választottam, ami egy illatos vörös róza. Aki az idei őszi faosztásról lemaradt, legközelebb mikor juthat ingyen fához, illetve rózsabokrokhoz? Jövőre ugyanilyen időpontban, tehát október végén, november elején várható a következő akció, és várjuk szeretettel jövőre is az embereket.